Escondido, paraíso terrenal, luces preciosas morenas en tu playa principal. Puerto Escondido, paraíso terrenal, luces preciosas morenas en tu playa principal. Na sziasztok! Tegnap este megérkeztünk Puerto Escondidóba, és egy rövid alvás után reggel 8 körül ki is jöttünk ki a óceánpartra, hogy végre megérezzem a csendes óceánt a bőrömön, és kipróbáljam, hogy mit tud ez a dolog. És meglepő, nagyon nagy és erőteljes hullámok vannak, és így kb. Az a különbség számomra, aki eddig a horvát tengerparttal ismerkedett meg kb. Meg a Samsuni tengerparttal, hogy ez ilyen kis, magasságú hullámok így nagyon hosszan kijönnek, itt például ez szokott. Ja, itt kb. Térdig most ez feljött, és olyan izomból húz vissza, hogy ez hihetetlen. Na, a lényeg, hogy a mai terv egyelőre reggelre az, hogy elmegyünk, megkóstoljuk a Pan de Muertot, az lesz a reggeli, az ilyen halottak kenyere, az egy ilyen kb. Ilyen gömböc alakú édes kenyérféleség, és azt ilyenkor csinálják halottak napja környékén. Ez a Pan de Muerto, ami egy gyakorlatilag kenyér, ami egy hullaformájú. Na, visszaértünk a partról. Itt vagyunk, ez a kis szállás. És ja, gyakorlatilag távolról is lehetett látni a partról, és sőt, innen is látni a partot, mindjárt megmutatom. Szóval itt van előttünk egy nagy templom, ami amúgy tök vicces, mert tegnap azon a nagy téren gyakorlatilag, ez egy ilyen nyílt belső terülész, ott az a fehér tetejű. És a papnak az 50. szülnapját tartották, de vagy 100 emberrel, zenekarral, mindennel, és amikor ma reggel mentünk le a partra, még folytatták egy ilyen délelőtti eseménnyel is. Szóval itt igen, itt a helyi közösséget vezető atyának kemény tisztelete van, hogy az 50. szülnapját 2 nap is ünneplik. És a part meg ott látható. Ott van. Ott voltunk az előbb, végig sétáltunk egészen ott fel, majd vissza, és itt gyakorlatilag a házunk előtt, ahol le tudunk menni, itt van az egyetlen olyan rész, ahol jelenleg szabad fürödni, mert amúgy a nyílt tengerre néző része most piros jelzés van, úgyhogy oda nem tudtunk menni. Kicsit taknyos vagyok amúgy, de megkóstoljuk ezt a Paloma nevű italt itt a Puerto Escondidói tengerparton. Elér a víz? Nem, épp hogy nem ért el a lábam így. De ez egy tök szép kis tengerpartrész, ez egy ilyen szoros, úgyhogy itt lehet fürödni, mert ide kevésbé érnek el a nyílt tengerről érkező nagyobb-nagyobb hullámok, mint az előző parton, ahol voltunk. Ja, úgyhogy most itt hesszelek. A mai nap az ilyen
sütkérezős. Most még csak felfedezzük a helyszínt, és valószínűleg a többi nap fogunk menni ilyen érdekesebb helyekre. Na szóval meg is volt a nap kötelező leégése, most visszajöttünk a szállásra, pihentünk egy kicsit, és most pedig elindulunk takózni egyet. Mert amikor jöttünk idefele, megkérdeztük a taxisofőrt, hogy melyik a legjobb takózó hely a környéken, és mondott 3 helyet, tegnap kipróbáltuk az elsőt, ma pedig a másodikat fogjuk. Ja. És aztán veszünk egy pár sört, és kiülünk a sziklára a parton, és beszélgettünk, megiszogatjuk azokat a söröket. Úgyhogy ez a terv az estére, úgyhogy lássuk, mit lehet kajálni a takózóban. Szóval burritót rendeltünk, és az egyik az a normál burrito, ami azt hiszem marhahússal van, a másik pedig ilyen tengeri herkegyűkkel. Úgyhogy úgy néz ki, kipróbáljuk mind a két burritós verziót. Ebben a boltban ennyi mindent megvehetsz, mindössze 1000 pezóért, azaz 20 000 forintért. Itt a blokk. Egy probléma van, hogy van alatta egy baszott nagy doboz, és igazából csak ennyi áru van. Hogy pont, hogy elfedje a dobozt. A reggeli kivégezve. Na, ma így kezdjük a napot. Elmegyünk teknős nézni a Corazon nevű hajó, ahol a kapitány egy körülbelül 12-13 éves csávó. Oké. Jancska arra hitte azt, hogy egy teknős. Most csak egy döglött hal. De olyat farol a hajóval.
Oké, szóval meg vagyunk a kis hajós túránkkal. Megnéztük, ahogy kifogták Csóró teknőst, és gyakorlatilag a hajó szélére téve simogattatták az emberekkel. Most itt vagyunk ezen a partján Puerto Escondidónak, és este pedig megyünk megnézni a bioluminescenst. Na szóval, mivel Teddy a pihenés mellett döntött, én eljöttem egy fodrászatba. Először azt a fodrászatot néztem ki, ami a városközpontban volt, és oda is mentem első körben. Viszont megkérdeztem, hogy mennyibe kerül ott lenyíratni a hajamat, és 180 pezót mondtak, ami Mexikójáron kb. Forintban kb. 3600 forint, ami abszurd Mexikóban legalábbis. Nagyon látszik, hogy ez egy ilyen turistáknak készített barbershop, úgyhogy inkább tovább mentem, és itt a belvárosban találtam ezen a részen egy kis fodrászatot, ahol egy öreg bácsi dolgozott, és olyan pacekul legyírta a hajam, hogy az hihetetlen. Vagyis hát, hogy kb. Oké. Legalábbis most úgy látom. Aztán lehet, hogyha kimosom utána nem fog tetszeni, de egyelőre úgy néz ki, hogy zsír. Na ma pedig lapta meg. Itt nyomjuk ebbe a tacózóban, ott nyomják, sütik a faszaságokat, figyeld a húsit. És rendeltem egy ilyen, what is the name of this? Layuda. Layuda, igen. A ma esti program pedig az lesz, wow, hogy megyünk és megnézzük ezt a bioluminescenciát, azaz ilyen természetes planktonok, vagy valami hasonló élőlények világítanak a vízben, ha hozzájuk érsz, úgyhogy kíváncsi leszek erre. Megbeszéltük a parton egy random emberrel, akivel mentünk csónakázni, hogy oké, akkor este el tud vinni minket ide erre a bioluminescence-re, vagy ismer épp valakit, aki csinál túrákat, ezt nem tudom pontosan, de meglátjuk. Ez lesz a mai projekt. Szóval ez a bioluminescencia, ez egy olyan dolog, hogy a víz tele van ilyen apró élőlényekkel, planktonokkal, de a lényeg, hogy egy ilyen tök érdekes dolgot eredményez, hogy amikor benne úszik az ember, akkor gyakorlatilag egy ilyen szellemképet lát a keze mögött, ahogy elhúzza a vízben. Látható, ahogy gyönyörűen így megjelenik egyfajta ilyen fény csóva az embernek a keze mögött. A kedvencem az volt, amikor csettintettem a vízben. Szóval nem a legjobb időpontban jöttünk ide, mert jelenleg teli hold van, tehát ez azt jelenti, hogy olyan sok a fény, hogy ez nem annyira kivehető, nem annyira látszik. Viszont vannak ilyen kis sátrak, amik így a vízen úsznak, és így be lehet menni, és ott vaksötét van, és ott gyönyörűen lehet ezt látni. És az is egy másik gyönyörű ilyen szituáció, amikor kiemelem az egészből a kezemet, és így lepotyognak róla a vízcseppek, és közben világítanak. Hihetetlen élmény volt ebbe a vízbe úszni.
Na, ennyi volt a videó első fele. Köszi mindenkinek, aki megnézte, és néhány napon belül következik a Puerto Escondido-s vlognak a második része, az pedig majd a továbbutazás Oaxaca de Juárezben fogja követni. Úgyhogy legyetek résem! Csuma!